Jó estét kívánok, köszöntöm a fórum nézőit. Folytatjuk sorozatunkat, melyben a 2014-es országgyűlési képviselőválasztás gyöngyösi jelöltjeivel beszélgetünk. Ez alkalommal dr. Lukács Zoltánnal, az LMP jelöltjével. Jó estét kívánok! Jó estét kívánok! A kampánynyitóról, a programról és nagyon-nagyon sok aktualitásról szeretném kérdezni. Előbb azonban egy olyan ügyről, amely talán már a múlthoz tartozik és lezártnak mondható, de ebben majd megerősít vagy megcáfol engem. Azokra az ügyekre gondolok, amelyek eddig megosztották az LMP-t. Volt itt az elmúlt időszakban szó frakciószakadásról, több kilépőről, akik aztán egy külön pártot alapítottak. Ezt sikerült-e már maga mögött hagyni a pártnak? Igen, sikerült maga mögött hagyni a pártnak ezt az időszakot. Azt hozzá kell tenni, hogy nem véletlen, hogy ezek a feszültségek előjöttek a pártban. Sajnos a Fidesz egy olyan kormányzással állt elő, aminek során reálisan felvetődött az a probléma, hogy mégis megint a kisebbik rossz mellé oda kell állni. Viszont mi az LMP-ben maradók úgy gondoltuk, hogy ezt a szekértábor harcot, amit a jobb és baloldal folytat most már lassan 25 éve Magyarországon, ezt nem lehet egyik oldalhoz csatlakozva, szintén háborúzva meghaladni, a mi eredeti küldetésünk nem erre vonatkozik, és éppen ezért én szerintem stratégiailag helyes döntést hozott a párt akkor, amikor akár a kilépőknek a ténykedés ellenére is úgy döntött, hogy mi maradunk függetlenek, és maradunk mindkét oldallal kritikusak. Így beigazolódott az, amit mi tartottunk, illetve óvaintettük a kilépő párttársainkat, tehát hogy belesodródnak abba a álbaloldali blogba, amelyet ők is velünk együtt annak idején kritizáltak, és nem lesz megkülönböztethető, nem lesz hiteles az a politika, amit képviselnek. Én úgy gondolom, hogy ezt mi magunk mögött tudjuk, önbizalmunkban megerősödve, illetve az igazunk tudatában úgy tudunk nekivenni ennek a kampánynak, hogy nem kell ugye unikumoznunk, nem kell a lelkiismeretünkkel küszködni azért, hogy egy új ügy mellette állunk-e ki, hanem tudjuk azt, hogy igen, mi vagyunk azok, akik most fent tudjuk tartani a reményt, hogy meg lehet haladni az elmúlt 24 évnek a politikáját. Annak idején, amikor ez téma volt és felmerült a kérdés, hogy ki marad az LMP-be, ki megy a PM-be, akkor ez személyes dilemmaként megélte, vagy abszolút egyértelmű volt, hogy marad az LMP-ben? Igen. Nem volt bennem olyan felvetés, hogy én ezt a pártot elhagynám az eddigi politikája alapján és a választott stratégia alapján sem. Megértettem azoknak egyeseknek a dilemmáját, akik úgy látták, hogy annyira súlyos a helyzet, hogy ezért akár a baloldalnak a leszerepelt szereplőivel is össze kell esetleg fogni, de mi előre láttuk azt a stratégiai hibát, amit szerintem ők elkövettek, tehát hogy nem lesz olyan súlyuk ebben az összefogásban, ami alapján ők a saját elveiket, értékeiket érvényesíteni tudnák. Tehát én úgy gondolom, hogy biztos, hogy voltak köztük, akik ezt előre látták, és csak a pozíció miatt, illetve a biztos bejutás miatt választották ezt. A maradók között viszont, ahová én is tartozom, mi úgy gondoltuk, hogy a kockázatot vállalni kell. Tehát nem mehetünk biztosra, nem biztos, hogy az LMP a szakadás után is olyan erős tud lenni, mint azt megelőzően volt, viszont lesz egy olyan erkölcsi tartalékunk, ami egy sokkal nagyobb lökést ad nekünk a kampányban, mint hogyha biztos befutás reményében feladtuk volna az elveinket. Emellett pedig a PM-esek azt is mondják, hogy ezt a bizonyos kisebbik rosszat vállalni kell ahhoz, hogy a Fidesz kormányt le lehessen váltani, és ez a legfőbb céljuk. Ebben pedig létrejött egy összefogás több párt között ugye az ellenzéki oldalon, aminek nem része az LMP, így az LMP ettől az összefogástól vehet el szavazatokat adott esetben. Nem gyengítheti ez a kormányváltó szándékot, hogy az LMP nem része ennek az összefogásnak? Először is nekünk a politikánknak a lényege az nem az, hogy ezt a háborút, amit évtizedek óta folyik emberek között, ezt fenntartsuk. Az, hogy a Fidesz kormány megbukjon, az egy kívánatos cél, de nem enged meg minden eszközt. Tehát ha olyan eszközt kell hozzá használni, ami továbbra fenntartja ezt a körforgást, továbbra is fenntartja azt, hogy csak a két nagy politikai blokk közül lehet választani, akkor igazából hosszú távon azt a célt, amiért elindultunk, azt veszélyeztetjük, illetve megvalósíthatatlanná válik. Tehát én úgy gondolom, hogy
igenis ki kell állni önállóan választható alternatívaként a saját politikánkkal, és mi egy új politikát, nem a jobbal tengelyen kell a 21. századnak a választásait megvívni már. A jövő az, én úgy gondolom, hogy az LMP-nek dolgozik, azok a kérdések, azok a politikai problémák, amiket mi felvetünk, azok már nem a 20. századnak a régi ideológiai alapján eldönthető kérdések, hanem új válaszokat, komplex, összetett és szakmai válaszokat igényelnek, amit semmelyik tábor nem tud megadni, viszont hosszú távon ez a politika lesz az, amelyik a 21. századot az én meglátásom szerint meg fogja határozni. Mi vagyunk azok, akik a fenntarthatóságnak a kérdését képviseljük, akik a felelősség politikáját képviseljük. Mi vagyunk azok, akik olyan kérdésekkel igyekszünk foglalkozni, amelyek a mindennapi problémákat próbálják megoldani, és olyan módon, hogy az ne veszélyeztesse az unokáinknak, a gyerekeinknek a jövőjét, szemben a bal és a jobb oldal látszólagos szembenállásával, akik egy 20. századi problémákat vetnek fel, hogy melyik elnyomó rendszer nyomorített meg, az alapján akarják, hogy mi döntsünk most, hogy ki építse a jövőnket. Mi úgy gondoljuk, hogy nem ez alapján kell ezt eldönteni, hanem azok alapján, a válaszok alapján, amit a programunkban nyújtunk. Beszéljünk akkor erről a bizonyos programról, amelynek részleteit Schiffer András, a párt társelnöke nemrégiben a hivatalos kampánynyitó rendezvényen ismertette, melyek a legfőbb elemei a programjuknak. Igen, a legfőbb eleme a programunknak ugye a megújuló Magyarországot hirdetünk, egy tiszta megújuló Magyarországot. Alapvető pillére a tiszta, ugye miért mondjuk, hogy tiszta Magyarországot? Úgy látjuk, hogy ma Magyarországon is, itt helyben is mindent átsző a korrupció, mindent a politikai hatalomhoz való viszony határoz meg, akár a gazdasági boldogulásnak a kérdését is. Ebben a rendszerben nagyon nehéz a tisztességes vállalkozóknak, tisztességes embereknek megtalálni a helyüket, hogy egyenes gerinccel mehessenek végig az utcán. Mi azt szeretnénk, hogy ha ez a politikai mutyirendszer megszűnne, ha ennek a felelőseit felelősségre lehetne vonni, és mondjuk egy önkormányzati pályázat esetében az a vállalkozó, aki végül is mondjuk megvalósít egy beruházást, hogy elvégzi a munkát, az kapná meg a teljes munkának a díját, és nem pedig különböző politikai közvetítőkön keresztül jutnának el a munkák az egyes dolgozókhoz, és nem kellene kényszerűen visszaosztani bizonyos százalékokat, mert sajnos úgy működik ma a rendszer, ahogy ezt hallom, illetve látom, hogy ez határozza meg, hogy ki valósíthat meg egy közbeszerzésen egy kiírt pályázatot. Tehát ez egyfajta korrupció ellenes harc is? Igen, nagyon fontos része a politikánknak, a programunknak a korrupció ellenes harc. Például a politikai összefonódásokat is vizsgálnánk. Konkrét javaslatunk, hogy a politikusok a mandátumuk végeztével számoljanak el a vagyonukkal, ne csak abban a formában, ahogy most teszik ezt, tehát önálló vagyonbevalláson alapulva, hanem az adóhivatal segítségével, vagyonosodási vizsgálatoknak a lefolytatásával, ahol nem lehet különböző rubrikákat ugye átugrani, azt mondani, hogy ezt nem volt hova beírni, hanem meg kell jelölni, hogy én azt az ingatlant miből vásároltam, miért van 100 millió forint az ausztriai bankszámlámon, tehát én úgy gondolom, hogy ez egy nagyon fontos tétel lenne. És egy olyan gazdasági környezetet kialakítani, ami talán még fontosabb, ami a versenyre, a minőségnek az elismerésére, a tisztességes munkának a megbecsülésére épül. Mit gondol az LMP a felsőoktatásról? Talán így gyöngyösen ez is egy fontos ügy lehet a Károly Róbert Főiskola jövőjére gondolva. Az elmúlt években folyamatos változásban volt a felsőoktatás. Milyennek tartják ezt az irányt, és mit kínálnak helyette? Igen. A másik, amit akartam az előbb mondani, hogy a tiszta Magyarország és megújuló Magyarországot szeretnénk. A megújuló, azt nyilván érthető átvitt értelemben, teljesen az egész politikánkra vonatkoztatva, érthető az energiapolitikára, majd gondolom erről is lesz szó, de például nagyon fontos a megújuláshoz, Magyarország megújulásához, hogy olyan gazdasági szerkezetet alakítsunk ki, amelyik megszünteti Magyarország függőségét, ami lehetővé teszi, hogy ne egy összeszerelő, bérmunkás ország legyünk, hanem ahol képzett emberek nagy hozzáadott értékkel végeznek munkát, és ennek a hozzáadott értéknek a haszna helyben, Magyarországon és vidéken hasznosul. Ehhez elengedhetetlenül fontos az én meglátásom szerint az, hogy ne szűnjenek meg a
kisebb felsőoktatási intézmények, a megyeszékhelyeken lévő felsőoktatási intézmények, mert egy-egy vidéknek, egy-egy tájegységnek ezek a központjai, ezek adják a vidéken élés megmaradásának a lehetőségét, az értelmiségnek a helyben maradásának a lehetőségét. Tehát mindenképpen én úgy gondolom, hogy szükség van Gyöngyösön is a főiskolára hosszú távon, és az LMP egyébként küzd ezért, hogy minden főiskola és egyetem megmaradhasson. Nyilván a képzésnek a szerkezete és a felsőoktatásnak a szabályozása az igényel változtatást, ez egy szakpolitikai kérdés, de a lényeg az, hogy fontosnak tartjuk a főiskola szerepét is. Milyen más javaslatai vannak még mondjuk az oktatás más szintjeire vonatkoztatva az LMP-nek? Szintén változásokat látunk a közoktatási rendszerben, sokak szerint ez egyfajta centralizációs folyamat. Igen. A közoktatás rendszerében egy másik kulcsfontosságú probléma, ugye annak idején a szocialista kormányok alatt a kisiskolák bezárása ellen tüntettek nagyon sokan, ami szintén a helyben, vidéken maradásnak az egyik garanciája, hogy egy településen legyen alsó tagozatos vagy felső tagozatos iskola. Ezt mi is fontosnak tartjuk, és nemzetstratégiai szempontból is kiemelten fontosnak tartjuk azt, hogy azokat a társadalmi különbségeket, amit ma a magyar oktatási rendszer nagyrészt az alsó osztályos oktatási rendszer kitermel, azt megállítsuk, sőt visszájára fordítsuk, tehát ne az legyen a magyar oktatási rendszernek az eredménye, hogy az egyébként is meglévő társadalmi különbségeket az iskola növeli, tehát hogy aki szegénynek születik, aki hátrányos helyzettel születik, aki egy rosszabb vidéki településre születik, már olyan szempontból rosszabb, hogy infrastrukturálisan, illetve mondjuk szaktanári állatottság szempontjából hátrányosabb helyzetű területen születik, az kódolva legyen arra, hogy ő a munkaerőpiacon majd nem tud elhelyezkedni. Tehát a legfontosabb kérdés, és ez nagyon sok mindent meghatározó a jövőre nézve, az, hogy az oktatási rendszerünk olyan legyen, ami szűkíti, tehát a legjobb minőségű oktatás jusson el a legkisebb településre is, és azokat a problémákat, amit a hátrányos helyzetű gyermekeknek a leszakadása jelent, azt orvosolni tudjuk speciális pedagógusokkal, a pedagógusoknak a megbecsülésével és a megfizetésével. Nem mellesleg ez azt is eredményezi egyébként, hogy az elitiskolák, illetve a leszakadó iskolák közötti színvonal az egységesedni fog, és nem lesz különbség két pedagógus között, mert ugye ez rájuk nézve is teljesen igazságtalan, hogy van olyan, aki megkapja a középosztály, felső középosztály legjobb elmélyű gyerekeit, egy másik pedig egy kis településen egyedül küzd az összes hátrányos helyzetű és problémás gyermekkel. Tehát úgy gondolom, hogy ezen változtatni kell. A kérdés, hogy a kormánynak az oktatás politikájához hogyan viszonyul, az nagyon érdekes, mert ugye önmagában az LMP, mint az önkormányzatiságnak, a helyben döntésnek a pártja alapvetően azon a talajon áll, hogy helyben a szülők szólhassanak bele a döntésekbe, hogy ki az iskolaigazgató, milyen beruházások történjenek az iskolába. Viszont van olyan része is a központosításnak, ami bizonyos kérdéseknek a megoldásához viszont szükséges. Tehát ahhoz, hogy egységes legyen a minőség, egységes legyen a pedagógus ellátottság. Tehát azt mondom, hogy egyébként ebben a rendszerben, amit a Fidesz kialakított, lennének jó lehetőségek, tehát lenne olyan szervezeti háttere a dolognak, ami alapján lehetne jobb eredményeket elérni, de nem ezt látjuk egyelőre. Azt látjuk, hogy olyan területeken is központosítanak, ahol teljesen fölösleges, ugye sokszor hallani ilyen példát, hogy a tanár maga megy ki krétát venni a boltba, mert mire leadja a rendelést és a klik leküldi az engedélyt, hogy vegyen egy doboz krétát, addigra már régen ugye több hét eltelt, ugyanígy a könyvtárellátottság kapcsán is. Tehát pont rosszul valósult meg ez a központosítás, olyan kérdésekben helyezték a legfelsőbb szintekre a döntési jogkört, amiben fölösleges volt, egyébként pedig a pozitív hatásait nem nagyon lehet látni ennek a rendszernek. Személyes tapasztalatom az, hogy mindkét felső évfolyamokon tanuló gyermekem esetében, ebben a fél évben mindegyik osztályban rengeteget romlott a diákoknak az eredménye, nagyon sok pedagógust egészségügyi problémák gyötörnek, többen elmentek tárpénzre, tehát ez az új rendszer
például, hogy náluk is bevezették a délutáni kötelező oktatást, én úgy gondolom, nagyon sok hátránnyal jár és rugalmatlan. Ha már az önkormányzatiságot is említette az imént, hogyan látják a közigazgatás átalakítását, azt a reformfolyamatot, ami megkezdődött, mondjuk adott esetben kormányra kerülve a járásokat például megtartanák-e? A járások rendszere önmagában se nem jó, se nem rossz, nyilván a tartalomtól függ. Itt a megvalósításnak a mikéntjében szintén látunk nagy problémákat, súlyos problémákat. Az figyelhető meg, hogy ugye feladatok elvonásáról beszéltek, ehhez képest ugye a településektől el is vontak feladatokat, de ennél nagyobb mértékben vontak el a településektől ugye személyjellegű juttatásokból forrásokat, tehát sokkal több munkaerőt veszített el egy-egy település, mint amennyi munkát átvett tőlük a járás. Jellemző példa egyébként, hogy a járásból a megbízott, ugye kihelyezett kormánytisztviselő többször nem csinál mást, mint hogy kiosztja a helyi dolgozóknak azt, hogy mit kell csinálni, fölveszi a kérelmet, és ugyanúgy az apparátus végzi el a munkát, ami eddig, de ugye sokkal kevesebb pénzből. Tehát ez nem lett teljesen jól átgondolva, hogy melyik hatáskört kell átadni, melyik hatáskör maradjon helyben, és a munkaelosztása is problémás. Hát ez látszott a költségvetés tervezetében is, hogy átcsoportosításokkal kellett az önkormányzatokat megtámogatni, hogy egyáltalán el tudják látni az alapvető feladataikat. De önmagában az egész önkormányzati rendszernek az átalakítása és a közigazgatási rendszernek az átalakítása is a mi meglátásunk szerint egy erős központosítás felé hat, ami ellentétes a mi elveinkkel, tehát mi a szubszidiaritás talaján állunk. Azt szeretnénk, hogyha minden olyan döntést, ami helyben meghozható, azt helyben hozzanak meg, ami az emberekre helyben vonatkozik, azt ők szólhassanak bele, minél szélesebb jogosítványokkal. Ezt keresztül húzza ez a rendszer. Ráadásul, ami másik fontos tényező, ugye a Fidesz annak idején a kis települések pártján állt, ő maga is föllépett az iskolabezárások, a postabezárások, a vasútvonal bezárások ellen. Ehhez képest érdekes, hogy a kis települések a Fidesz kormányzás alatt is további leszakadáson mentek át, ugye a közös önkormányzati hivatalokat kellett létrehozni, és több közszolgáltatásból egyre kevésbé részesülnek, egyre kevésbé megbecsült a falusi polgár, a falusi ember. Én úgy gondolom, hogy nem lehetnek ők sem másodrangú állampolgárok, a számukra is biztosítani kell a közszolgáltatásokhoz, közlekedéshez, oktatáshoz, kultúrához a hozzáférést. A kampányban, legalábbis itt helyben nagyon úgy néz ki az eddigi nyilatkozatok és megnyilvánulások alapján, hogy a mátrai erőmű jövőjének kérdése egy nagyon fontos téma lesz majd. Zöld pártként az LMP hogyan látja ezt a kérdést? Igen. Hát én úgy gondolom, hogy nem lehet önmagába kezelni a mátrai erőműnek a kérdését. Magyarország energiastratégiájának a meghatározása az alapvetően egy ítéletet jelent a mátrai erőműre is. Tehát az első kérdés, amit meg kell válaszolnunk, hogy képzeljük el a jövő Magyarországát, hogy képzeljük el az energiaellátást. Most ebben a kérdésben a helyi politikusokat látom én is, hogy nagyon vehemensen kiállnak ugye a mátrai erőműnek a fejlesztése, illetve a megtartása mellett, viszont nem látom, hogy ezt hogy látják megvalósíthatónak akkor, amikor egy olyan energiastratégia mellett tette le a voksot a Fidesz is, illetve a Jobbik is, amelyik a paksi atomerőműre bővítésére alapozza az energiaigényeknek a kielégítését. Tehát én úgy gondolom, hogy ez itt egy ellentmondó dolog. Nyilván azt szerintem fontos, hogy biztonságban érezzék magukat a mátrai erőmű dolgozói, a beszállító cégek, viszont én szerintem egy politikusnak, aki a Gyöngyös és környéke vidékét képviseli, többet kell ennél mondani, mint hogy mi ezt fenntartjuk minden áron, ami most van, hanem egy jövőképet kell tudni felvázolni. És én úgy gondolom, hogy az a jövőkép, amit az energiapolitikában az LMP képvisel, sokkal nagyobb perspektívát jelent a Mátra aljának is. Ugye mi az energiaellátást hosszú távon egyre inkább a megújuló energiaforrásoknak a kihasználásában látnánk, amit a paksi atomerőmű bővítése a pénzügyi forrásoknak az oda csoportosítása miatt nagyban hátráltat és lelassít. Azt kell látni, hogy a mátrai erőmű körül kiépült egy olyan vállalkozói kör, amelyik olyan típusú beruházásokban, amelyek akár hőerőmű, illetve szélerőmű, a
napenergia hasznosítása használható tudással rendelkezik. Egy atomerőmű bővítésében nem valószínű, hogy gyöngyösi vállalkozókat be fognak vonni, viszont hosszú távon én úgy gondolom, hogy a Mátra aljának is el kell kezdeni gondolkozni azon, hogy ha majd egyszer kimerülnek a források, és az erőmű nem tud tovább üzemelni, akkor mi lesz? Ezt most el kell kezdeni építeni, és úgy gondolom, hogy egy ragyogó lehetőség lenne arra a megújuló energiaforrásoknak a támogatása, hogy a vállalkozói kör ne egy fő megrendelőtől függő vállalkozói kör legyen, amelyik, ha megszűnik ez a megbízó, akkor saját maga is csőd szélére jut, hanem egy több lábon álló, a térség gazdaságába integrált vállalkozói kör alakuljon ki, és én úgy gondolom, hogy ezzel lehetne elérni. Tehát akkor a mátrai erőmű jövőjét fontosnak tartja, azonban, ha jól értem, a különböző megújuló energiaforrások használatát tovább bővíteni az LMP. Igen, egyébként maga a mátrai erőmű is szerepet vállal ebben, tehát a megújuló energiaforrások hasznosításában. Nyilván egyébként, hogyha ezt mások csinálják, illetve hogyha egy olyan ártámogatási rendszer, vagy egy olyan támogatási rendszer alakulna ki, ami a megújulókat támogatja, az neki is konkurenciát jelentene, de úgy gondolom, hogy a paksi atomerőmű bővítés sokkal nagyobb konkurenciát jelent. Tehát érdekes, hogy ugye várhatóan, állítólagosan ugye 33 forint körül fog tudni termelni a paksi atomerőmű, és már most le akarják kötni a kapacitásait. Én tudomásom szerint 17-20 forint körül termel a mátrai erőmű áramot, tehát a piaci viszonyoknak a megvizsgáláskor az látszik, hogy egyrészt a szabad piacról, külföldről is olcsóbban jutunk áramhoz, mint amennyiért ennek a költséges és veszélyes atomerőmű bővítésnek az esetén fogunk, illetve a saját magunk által termelt energia is olcsóbb. És hogyha ezeket a forrásokat a megújuló energiaforrások fejlesztésére fordítanánk, akkor pedig függetlenebbé válnánk a külföldi energiaellátástól is, illetve az atom esetében az orosz kapcsolattól. Azt, hogy a paksi atomerőmű bővítését ellenzi az LMP, láttuk, és láthattuk azokat a képeket is, ahogyan tiltakozott a különböző szirénákkal a parlamentben a párt ez ellen. Hasonló akciókat gyakran szerveznek. Egy ellenzéki párt eszköztárába ezek mennyire férnek bele, és mondjuk ezt az eszköztárat szintén ellenzéki pártként tervezik-e majd használni 2014 után is? Igen. Hát én úgy gondolom, hogy ilyen stratégiai jelentőségű, fontos, mondhatom úgy is, hogy nemzetstratégiai jelentőségű kérdésekben nem teheti meg egy felelősen gondolkozó politikai párt azt, hogy hagyja, hogy ez fű alatt történjen, az emberek háta mögött, az emberek megkérdezése nélkül. Minden eszközt meg kell arra ragadni, hogy felhívjuk a figyelmet arra, hogy egy nagyon rossz döntést hoz éppen az ország, illetve az ország vezetése az emberek háta mögött, és ki akarnak bennünket hagyni abból, hogy a saját jövőnkbe beleszóljunk. Tehát ehhez én úgy gondolom, hogy azok az eszközök, amiket eddig az LMP választott, azok szükségesek, és nem tudnék én sem nyugodt lelkiismerettel lefeküdni, hogyha nem emeltük volna föl ez ellen a szavunkat. Ami a 2014 utáni időszakra vonatkozik, természetesen függ attól, hogy milyen lépések várhatóak, de én úgy gondolom, hogy arra lehet számítani, hogyha a Lehet Más a Politika bekerül a parlamentbe, ugyanilyen keményen és erősen fogjuk védeni a magyar emberek érdekét, és nem fogjuk hagyni azt, hogy kiszolgáltassák az országot külföldi, illetve adott esetben belföldi oligarcháknak a kényekedvére. Ellenzéki szerepre készül egyébként a következő parlamenti ciklusban az LMP? Mekkora esélyt lát a pártnak, illetve a saját személyének a választásokon? Igen. Az LMP alapvetően ellenzéki szerepre készül, pont azért, mert a jelenlegi erőviszonyok alapján akár egyik, akár másik oldalhoz csatlakozás az alapvető elveinknek a feladását jelentené. Én úgy gondolom, hogy felelősen most az eddigi közvéleménykutatási adatok alapján ezt tudjuk csak kijelenteni. Azért dolgozunk, hogy 2018-ra legyen annyira erős az LMP, a rendszerkritikus és a megújuló Magyarországot hirdető zöld politika, hogy önállóan, illetve meghatározó erőként tudjon kormányképes alternatívát nyújtani. Ennek ellenére kellő választási felhatalmazás esetére elkészítjük a programunkat, ami akár egy kormányprogram alapja is lehetne, és a választók elé tárjuk ezt.
hogy nem árulunk zsákba macskát, nem kívánjuk azt, hogy úgy szavazzanak ránk az emberek, hogy ne tudnák, hogyha mi kormányra kerülünk, akkor mit fogunk tenni. A választási esélyünk, én úgy gondolom, hogy országosan jó esély van arra, hogy a Lehet Másabb Politika a 2010-es eredményét elérje, vagy azt akár meg is javítsa. Nyilván ezért most a kampányban nagyon sokat kell tennünk. Az én feladatom is ez többek között, hogy itt helyben megjelenítsem